ha vetettünk magokat tavasz elején, akkor mostanra már valószínűleg vannak ilyen helyes kis magoncaink, mint ezek a paradicsom hajtások. Mint itt is látható, van itt egy, ami kiszáradt. Ugye ezek tűzekben vannak, és a tűzek nagyon-nagyon hamar ki tud száradni, és mivel ezeknek a növényeknek nem nagyon van gyökérzetük, ez akár néhány óra alatt végezhet velük, úgyhogy érdemes készíteni víztározós cserepet nekik, amihez nem kell más, mint egy PET palack és egy szivacs. Azzal kezdjük a műveletet, hogy ketté vágjuk ezt a PET palackot. Ez fogja képezni a víztározót. Majd belepróbáljuk a tetejét, a tetejéből is vágunk egy kicsit. Így képeztük ki a cserepet. Ha most jön a ravasság, az aljába kell helyeznünk egy szivacsot, ez fogja ugyanis felszívni a vizet. Ez bármilyen háztartási szivacsot használhatunk, csak ne olyat, amit már előtte vegyszerelítettünk át. Egész egyszerűen beledugjuk az aljába. A lényeg ennek az, hogy beleérje majd szépen a vízbe, hiszen ez a szivacs fogja majd felszívni a vizet és nedvesíteni a talajt, ami mindjárt belekerül ide a tetejébe. Jöhet a föld! Bele a kis magoncunk. Még egy kicsi föld a tetejére. És most jöhet a H2. Nagy előnye ennek, hogy nem tudjuk túlöntözni vele. Így beletesszük. És lehet látni, szépen szívja föl a szivacs, mi mindig nedves lesz a talaj, de nem lesz túl nedves, és a kis palántánk fantasztikusan fogja érezni magát.